Ebben máshova úgysem megyek. Bejöztek inni? Be. A few moments later. Akkor szedjük rendbe ezt a taliskát, mert ez itt nem is jó. Ijászkodjunk! Lőjél nagyra, Adél! Na, lőjél nagyra! Nehogy elher vagy már nekünk! Elhogy szerva rámasztat! Ezek után felfrissülve, hogy érzed? Kellemes. Figyelj Adél, meglocsollak, de őszintén engem most nem az érdekel, hogy mennyire leszel vizes, hanem hogyha rám nézel, mennyire nedvesedsz be. A látszat csal, tehát hogy ez nagyon csalóka. Egyetlen egyet kapsz. Szóval viszont az a gond, én annyira nem vagyok jó nyelvtanból, szóval ha tudná nekem úgy válsz helyesen, hogy nálad vagy nálam. Ez mínusz, ez is mínusz. Nem vagy vehetnek most Péter Nyuszi? Nem. Hál' Isten.